Meggyötörve, megtörten állt kameránk elé az egy hete eltűnt Rinyú Patrik barátja. Több társukkal együtt ő is ott volt azon az estén, amikor Patrikot utoljára látták, és amikor magára hagyták egy vadidegennel, aki vagy oroszul, vagy ukránul beszélt. Mutatjuk azt a videófelvételt is, amin látszik az ismeretlen férfi és a baráti társaság. Ezek az eltűnés estéjének eddig soha nem látott felvételei. Jól látható, ahogyan Rinyú Patrik a trafik előtt megöleli azt az ukrán férfit, akivel utoljára látták. Sokszor fizikai kontaktusba kerültek, a másik 4 fiatal pedig mindvégig figyelte őket. De aztán szép lassan mindenki hazament, kivéve az ukrán férfit, Patrikot és Dávidot, a fiú legjobb barátját. Patriknak azóta nyoma veszett. Sajnos én maradtam ott vele egyedül, ami persze az is egy elég nehéz dolog volt, mert ugye egy teljesen részeg barát, aki ellenkezik ellenem, hogy hazavigyem, meg egy idegen, aki fenyeget. Miért kellett ennyire sokat hinnia? Édesanyja úgy gondolja, fiát elrabolták. Ez nem jellemző rá, hogy ő tudna, akkor biztos, hogy visszajött volna ide, vagy jelezne nekünk. Egy hét telt el, és a rendőrség még mindig nagy erőkkel keresi a 18 éves fiút. Április 12-én vasárnap először a Gyáli családi ház teraszán ittak közösen a srácok, aztán tovább mentek egy közeli parkhoz, akkor ment oda hozzájuk az ukrán férfi, aki azt mutogatta el nekik, hogy lerobbant a kamionja. Éjfél és 1 között lehetünk itt, amikor megláttuk, hogy elment már az egyik barátunk, 4-en maradtunk, és megláttuk, hogy onnan sétál egy férfi. Ide nézett, még egy kicsi pár lépést tett, majd egyenesen idejött hozzánk. Marosvölgyi Dáviddal, Rinyú Patrik legjobb barátjával egy héttel a fiú eltűnése után ültünk le arra a padra, ahol csatlakozott hozzájuk az ukrán kamionos. A férfi úgy adta elő magát, hogy a fiatalok közül senki sem gondolta, hogy bárkinek is árthatna, pedig nem volt bizalomgerjesztő a külseje. 4-en ültünk ezen a padon, és egyik barátomat felállította, és leült oda, és... Mondta, hogy álljál fel, hadd üljek le ide? Hát így mutatta, hogy kicsit arrébb menjünk, és utána leült, és elkezdett akkor velünk így mutogatva társalogni. Nem tudom, hogy mit akarhatott egyébként, hát valószínűleg akkor a Patrikot, de... De akkor nem is értettétek, hogy mit mondott? Nem, egyáltalán nem. A férfi ukránul vagy oroszul beszélt. Dávid szerint egy pillanatra sem tűnt úgy, hogy érteni a magyart. Mutogatással magyarázott. Az útlevelét vette elő, kinyitotta, ugye arra emlékszem, hogy kék színű volt kívülről, akkor a kép az furcsán, hogy nagyon hasonló volt a mostani külsejéhez. A fiú szerint a férfi útlevelében szereplő vezetéknév Petrov, de ő inkább a születési dátumot nézte, ami 1985 volt. Petrov egy idő után már szinte csak Patrikkal kommunikált, és ahogyan a felvételen is látszik, vettek még egy üveg vodkát, pedig a 18 éves fiú már akkor is nagyon részeg volt. Mi se vettük ki azt, hogy ártani akar neki. És akkor onnan a dohányból a többiek elmentek, miután elfogyott a vodka, megpróbáltam hazavinni a Patrikot, nem sikerült. Aztán az ukrán férfi egyre agresszívabbá vált, ez a videón is látszik. Nagyon támadólag lépett fel már velem, és egy tarthatatlan helyzet alakult ki. Tehát mondta, hogy ti menjetek, és akkor ő majd. Ja, igen, próbált folyamatosan elküldeni, és akkor majd ő elviszi. Dávid akkor látta Patrikot utoljára. Reggel, amint felébredt, a keresésére indult. Ki volt kapcsolatban, próbáltak hívni is, utána már sikerült, hát telefont is mert addig én csak visszahívót tudtam neki küldeni. Természetesen Facebookon se volt így fenn. És oda mentünk elég üveges a lakás, így hát beláttam, nem láttam a cipőjét. És ahogy ott kerestünk, próbáltunk bemenni. És onnantól kezdve elindult a téboly, hogy végigkutattuk a közeli kamiontelepeket, a rendőrségre mentünk, és sajnos ők meg kivárták a 72 órát valamely szinten. Azon kívül is, hogy ugye meglett a cipője. És a cipőjét azt kitalálta meg, vagy hol találta? Én ajánlottam az édesapjának, hogy nézze végig a utcát, hogy hát a talán bilakodásra való nyomot, hogy talán akkor meggyorsulna a nyomozás menete, és már úgy jött vissza, hogy nála volt a cipő, igazából meggyötörve. Látszott a cipőn, hogy az is nagyon megviselt, szóval, hogy igazság szerint lehet, hogy még utána többször eleshetett, hogy valami történetet, mert tényleg nagyon koszos volt a külseje, és ott volt a házuktól pár méterre, így
így már majdnem hazajutottak, nem tudom mi történhetett, fogalmam, nem, elképzelésem sincs. Rinyú Patrik szüleit felőrli a várakozás minden perce, továbbra is reménykednek benne, hogy fiúk előkerül. Dávid nagyon szeretné, ha más fiatalok soha nem bíznának meg idegenekben, és azt tanácsolja, ha veszélyes szituációt észlelnek, egyből szóljanak valakinek. Értesítsenek azonnal bárki szülőt, akit ismernek, megbíznak benne, és ha annyira veszélyes helyzet alakul ki, akkor minden esetre a rendőrséget, mert sajnos mi ezt nem tettük meg. Tényleg fontosnak tartom, mert ugye bár egyre többen tűnnek el, és én nem szeretném azt, hogy bárki átélje azt, amit most nekünk kell és Patrik családjának.